Sziasztok! A mai videónkban az üzemanyag adalékaink adagoló fejét szeretném bemutatni. Kicsomagolás után összeszereljük és felhelyezzük majd a flakonra. A dobozt kibontva találunk benne egy adagoló fejet, szívócsövet, tárolózacskót és ami a legfontosabb, a használt utasítást. Az adagoló fejbe beleillesztjük a szívócsövet. Így. A üzemanyag adalékot kibontjuk, azon a sorti kupak van már, illetve eltávolítjuk ezt a garanciagyűrűt, vagy ki hogy hívja, zárógyűrűt. A garanciagyűrűt azért kell eltávolítani, mivel az útban van a kupaknak. Az adagoló fejet a fekete gyűrűnél fogva rácsavarjuk a flakonra, ütközésig óvatosan meghúzzuk. Ne húzzuk túl, ha nem jön levegő a kupak mellett, akkor már kellőképpen meg van húzva. Az adagolás menete, lecsavarjuk ezt a gyerekzáras kupakot, és itt a milliliter skálán látjuk, hogy mennyi üzemanyagadalékot adagoltunk ki, és ezt bele tudjuk tölteni a tankba. A tankolás végeztével dobozban talált sivító záras tasakba tesszük, és függőleges állapotban tároljuk. A kupak az amúgy nagyon jó az ár, ez csak egy ilyen biztonsági tartalék, ha véletlenül nem zártuk volna vissza rendesen a flakont. Zacskóval garantáljuk, hogy így nem lesz kellemetlen adalék illat az autóban. Az adagolófej segítségével tudjuk gazdaságosan felhasználni az üzemanyagadalékot, mivel mindig a pontos adagot mérjük ki. Adagolása dízelnél 4 ml 10 liter üzemanyaghoz, illetve a benzin üzemanyagadalékunknál pedig 5 ml 10 liter üzemanyaghoz. A használattal kapcsolatos minden részletes információt megtaláltuk a használt utasításban.